Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Mi fog történni a következő fél évben a párkapcsolat területén? Ez most ez a jóslás. Ez a felvétel egy személyes jóslás tűz-sárkány részére. Kedves tűz-sárkány, üdvözöllek téged, te szeretnéd tudni, hogy ő visszatér-e, ki fogtok-e békülni, ezt megnézzük most ennél a jóslásnál. A te jelenlegi helyzetedet itt ez a királynő mutatja, és ez a királynő uralkodik a levegő eleme felett. Kell számodra a könnyűség. Jelenti a kommunikációt is, és azt, hogy fontos döntéseket hozol jelen pillanatban. Ez a kard jelképezi azt, hogy áttegyük magunkat a félelmeken. Te most felszabadultnak érzed magad. Az ő jelenlegi helyzetét ez a lovas férfi mutatja, ez jelenthet mozgásokat, mint például sport vagy autó, és a tűz eleme itt a kezében mutatja a bátorságát, a lelkesedését, és melyik irányba mozog, vissza akar térni hozzád. Mi az, ami kettőtöket összeköt, azt mutatja itt ez a király, és ennek a királynak a kezében van egy arany kehely, az szimbolizálja a víz elemét, és a víz eleme az érzelmekre utal. Annyit tudok mondani, hogy ő szeret téged, ő tervezi azt, hogy visszatér hozzád, viszont tartja most magát, ezt a királyi tartást, és várakozik. Vár arra, hogy te jelentkezzél, vagy azt mutatja, hogy ő most megsértődött, ki tudja miért, de ő várakozik. És mi történik a következő 6 hónapban nálad, és megnézzük azt is, hogy mi történik nála. Szeptember hónap. Ez a kártya arra utal, a 2-es szám itt, hogy lesz egy szerződés, vagy kapcsolatok. A gyermekek szimbolizálnak újdonságokat, tehát előfordulhat, hogy te szeptember hónapban megismerkedsz valakivel, és kezdődik nálad itt egy új út is. Ezt ő érezni fogja, és ő is jelentkezik nálad. Itt látható egy anyuka, 2 kisgyereke, tehát 3-an vannak a képen, és én ezt úgy jelezném, hogy te megismerkedsz valakivel, talán barátilag, nem biztos, hogy kialakítasz itt egy párkapcsolatot, de lesz tőle is hír. És mint mondtam, a 2-es szám utalhat szerződésekre is. Október hónap. Az itt látható ezen a képen. A 8-as szám egy húzavonát jelent. Innen kell egy kiút. Te elérkezel ide a kereszteződéshez, ahol felteszed a kérdést, hogyan tovább. Mert nincs ahhoz kedved, hogy hol így, hol úgy, hanem számodra fontos a döntések. Itt ennél a kereszteződésnél megállsz egy pillanatra, elgondolkozol azon, hogyan tovább, és fogsz döntéseket hozni, vagy előre, vagy hátra, vagy balra, vagy jobbra.
Ez a kártya jelenti azt is, hogy itt sors utak kereszteződnek, vagy ő tér vissza, de van köztetek még egy húzavona, mert ő nem közli azt, amit ő szeretne, vagy amit ő tervez. Érdekes, hogy októberben nála is itt a 8-as szám van, tehát ugyanúgy élitek át, és ő tudja, hogy itt neki döntéseket kell hozni. Te itt elbizonytalanodsz, ami előnyös ennél a kártyánál, hogy itt annak ellenére, hogy ez a húzavona van, lesznek döntések, és befolyásolja a sors utadat. Te itt választasz, hogy milyen irányba forduljanak az események. Novemberben itt ez a kártya és a 7-es szám uralkodik. A 7-es szám az a hold energiájával áll összefüggésben. Az mutatja az anyai érzéseket, lehet terhesség is, viszont azt is, hogy te azt megkapod, amit szeretnél, nem kell túl sokat tenni érte, és a hold szimbolizálja az álmokat, a vágyakat, a reményeket is, és a kép mutatja ezt a büszke királynői tartást. Erre van szükséged. És bízz abban, hogy ő visszatér hozzád. Decemberben itt ez a király látható, és ez a király mutatja a tűz elemét, a bátorságot, a lelkesedést. Az jelentheti azt, hogy ez a férfi áll itt a középpontban, de azt is mutatja, mert a kártyáknak szimbolikus jelentései vannak, hogy te vedd a kezedbe a dolgokat, ez a bot utal a tűz elemére, légy bátor és aktív, de ne a nőies energiát mutasd ki, mint itt novemberben, hanem a férfias energiát. Január 2021, itt érezhető a könnyűség, a kreatív munka, ez a szépség, de a 9-es szám azt jelenti, hogy itt még vannak korlátozások. Tehát ha valami nehéz, vagy félelmeid vannak, akkor tedd át ezen magadat, hogy ebben a könnyűségben maradj, mert pontosan ez, amire szükségetek van. Februárban itt a nap látható, az a kisugárzásod, te állsz a középpontban, kapsz elismerést, vagy ez a kapcsolat kiderül, a napfényre derül, és a gyermekek az utalhat természetesen terhességre is, de a gyermekek szimbolizálnak egy új kezdetet, és a nap mutatja a sikereket. Mi történik nála? Szeptember hónapban feltekint a csillagokra, és bízik abban, hogy jól alakulnak a dolgok, és az égi hatalom segít benneteket. Ebben hisz. Októberben nála is a 8-as szám látható, ugyanúgy, mint nálad. Az azt jelenti, itt van egy húzavona, nem tudja, hogy mit akar, döntéseket kellene hozni, egyszer így, egyszer úgy, de itt ezzel a kaszával le kell vágni valamit. Az jelentheti azt, hogy ő elbúcsúzik valamitől, vagy valakitől, vagy átteszi magát ezeken a félelmeken, és így gyorsabban mozognak előre az események. Ez szerencsét hoz, és érezhető lesz már november hónapban,
A 4-es szám mutatja a biztonság érzetét. Itt a döntések után mindkettőtöknél úgy van, te mint egy királynő itt ülsz, és éled az álmaidat, ami megvalósul, mert ő hozza neked ezt a szerencsét, itt Fortuna, istennő látható, és megajándékoz benneteket ezzel a szerencsével. Decemberben van egy mágikus kapcsolat, egy ilyen vonzó erő köztetek, és mindketten örültök ennek a közeledésnek. Januárban kicsit visszahúzódik, és fogva érzi magát. A 9-es szám ugyanúgy, mint nálad, januárban a 9-es szám itt is megjelenik, korlátozásokra mutat. Ha te ezt a könnyűséget éled, vagy kimutatod azt, hogy a ti kapcsolatotokban van ez a szépség, van ez a könnyűség, te nem akarod őt birtokba venni, de azt sem kell hagyni, hogy ő vegyen téged birtokba, vagy féltékeny legyen, mert emiatt érzi itt fogva magát, neki félelmei vannak, hogy elveszít téged, ami segít kettőtöknek, neked is, neki is, azt mutatja itt ez a lepke, ez a könnyűség. Februárban lépéseket tesz újra, közeledik hozzád, átnyújtja számodra ezt az arany kelyhet, ami az érzelmeit jelenti, és itt lesz újra egy közeledés. Most megkérdezném az ingát, szeret ő téged, visszatér hozzád, igen, nem, vagy talán. Ha az inga jobbra fordul ki, akkor az azt jelenti, igen, ő visszatér hozzád. Ha az inga balra fordul ki, akkor az azt jelenti, nem, ebből nem lesz semmi. Ha az inga megáll, akkor megállnak még az események, és minden olyan bizonytalan. Először megállnak az események, és van egy ilyen húzavona, de aztán ő mozog az irányodba, és az azt jelenti, hogy ő visszatér hozzád, ti ki fogtok békülni, ő szeret téged, viszont kell a kapcsolatban ez a könnyűség. Nem csak az, hanem ez a tartás részedről, mint egy királynő, egy ilyen büszke tartás, és várj mindig arra, hogy ő közeledjen hozzád. Ő át fogja tenni magát a félelmein, valamit lezár itt, megvan a vonzás, ez a kapcsolat, ez a mágikus vonzó erő, és itt ez a fiú mutatja az ő közeledését. Ami kettőtöket összeköt, azt mutatja ez a király, a víz elemét, tehát az érzelmeket. Amit még mondanék a jósláshoz, mert belepillantottam a horoszkópodban, októbertől, ez év októberétől kármikus témáid vannak, nem csak év végén, hanem jövőre is, ami a pénzügyi dolgokat illeti, az anyagiakat, de az értékeket is, elgondolkozni azon, mi számodra értékes, mint például ez a párkapcsolat, de légy magabiztos, biztos a saját értékeidben is. Mert ez lesz számodra egy kihívás, itt vannak kármikus témák, és kármikus leckék is. Ez, ami rád vár a következő évben, de ezt érezni fogod már.
november-december hónapban is. Kedves tűzsárkány, így tudtam megválaszolni a kérdésedet. Köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!